ballada a parlamenthez. Most, hogy a bituárnyékában állok, a parlament a appellálok. Mert jogában áll minden féregnek, dögnek védekezni, ha életére törnek. A kutya vonít, a kígyó sziszeg, a farkas üvölt, és ebben a hideg tetves ketrecben, hova bezártak, csak én, csak én fogjam be a pofámat. Persze nem nékem állna a deres, ha úr lehetnék, vagy gazdag nemes, de mivel, hogy szegény bitang vagyok, a vallatásnál csak pofont kapok, s most, hogy még hozzá kínpadra ítéltek, ha hegyes szögekkel a húsomba tépnek, ha olajba főznek, ha négy rétre vágnak, most is, most is fogjam be a pofámat? Ne!" a fejemben még több szalma lenne, mint amennyi szalma nőtt már eddig benne. Ha most a parlament elé nem állnék, s végső lehelletig nem protestálnék, hogy ártatlan vagyok. S a síralomházba zárnak, s a bitú alatt a martalócok várnak, míg a szuronyok merev négyszögben állnak, hát még akkor is fogjam be a pofámot. Búcsú. Nem. Látjátok? nem hiába firkálok, mert ha ezt a verset ki nem gondolom, fölöttem folyna már régen az árok, s csalán nőtt volna a gyomromon. Ezért, ha a zsaruk a nyakadra hágnak, az urak előtt ne fog be a pofádat.